hogy érezted magad? Hát egyrészt nagyon jól, mindig amikor a média válogatottól bármilyen kis projektben vagyunk, akkor azért jó a csapat, és hát ez esetben illetve ezúton is Pista hozott a klubban. Nagyon szépen köszönöm. Friss, új emberként. Ugye hát a beavatása Bencének kvázi ez volt most az első kis strandfoci meccs itt az esztergomi Aqua szigeten, egy jó kis fürdőbe. Azt hittük egyébként, hogy a Bence mondjuk nem tud focizni, nem tudtam, hogy tud-e. Ehhez képest ilyen pengén megoldottad a beavatást. Ezt láttad tényleg? Szerintem rendkívül szánalmas produkció. De lelkesen! Szerintem borzalmas volt. De én szoktam focizni a gyerekeimmel, és, de hát ugye mi sík területen, vagy műfűvön, vagy pedig aszfalton. Kisfiam az focizik, és abban jó vagyok, de hát a homokon egészen indokolatlan és érthetetlen helyekre pattog, és nem működik semmi, amit egyébként elindul a labda, odarugok, közben mindenki röhög, én szégyellem magam, tehát jó volt, jó éreztem magam. Csak... Hát nézd, a strandfoci egy külön műfaj, ezért gondoltuk, hogy most egy ilyen különleges meccsen avatunk be téged, hogy azért ne olyan legyen, ami úgy megy, úgyhogy de nagyon jól vettem az akadályokat. De akkor lesz majd olyan, amikor nem fogom szénégetni magam, ugye? Majd meglátjuk, majd a negyedik, ötödik meccsen. Mindenesetre a Bencének egy feladat sort állítottunk össze, egy beavatás jelleggel, mint hogy annó nekem is volt pár egy ilyen elég sok szivatós feladat, amit végig kellett csinálni a média válogatottnak. Azóta is érzem a nyomát, azt hiszem, felpuszott a bemelegítőkrém mindenhova. Te ezt megúsztad, viszont cserébe ugye, hát a spárját is tökéletesen teljesítetted. Nagyon fáj, én mindig rossz. Nagyon az, hogy két kapu között így kiállni Vandám spárgába. Azt gondoltuk, barátos úgy, hogy úgyis meg tudja csinálni, hát meg is tudtad, úgyhogy gratulálunk. Összejött. Aztán a bicikli csered, az zseniális volt, a bicikli körül szalomozást, azt is tök jól megoldottad. Ugye az egy nehezebb feladat volt, hogy a Portobellónak a haljában, ugye kiraktuk a hát igen, szegeket. Meg az, hogy körülálltak a ferencvárosi focisták, és így néztek innen. És na, hát nézzük a barátos gyerek, mit tud. Fog menni, nem fog menni? De ahhoz képest egy egész jól összejött a dolog. Tehát jobban menni, maga a meccs. Jó ez a hotel, jó, minden sok mindent lehet itt csinálni. Szerettem. És léghoki meccs is volt ugye. Léghoki, ott még, hát az a helyzet, hogy van a stenc, hogy ma milyen szinten aláztam meg magam, akkor azt mondom, hogy léghoki volt a legkellemetlenebb. Annyira kikaptam, hogy borzalmas. Borzalmas volt, az szörnyű. A meccs után a jó megérdemelt pihenés azért kiárt, azt gondolom mindenkinek. Most már neked is, mint csapattag, mint családtag. Úgyhogy tényleg nem ez kellett. Az elején picit meg kell küzdeni érte, meg azért a meccs azért ebben majdnem 40 fokban, az kemény volt. Igen, is kivett. Rohadt meleg volt, de utána meg milyen jó volt beugrani a vízbe, nem? Az menő volt. Zsakozgép bizonyán. A csúszdázás, a múltkori csúszdás világrekordunkról lemaradtál. De nem, de én tudom, hogy volt, és még követtem is. Figyelj, majd elhozzuk a srácokat. Ráértek valamikor, azt lenézünk ide. Szerintem hozzuk össze. Tök jó, szóval gyerekeim. Családosan is baromi jó. Gyerekeim biztos, hogy fogják élvezni. Ez egy gyönyörű város. Itt vagyunk konkrétan, majd hogy nem a bazilikának ide a lábánál, így rá lehet látni. Úgyhogy még ebben a nyári időszakban érdemes, de télen is, hiszen a belső területek azok nyitva vannak. A wellness részje. A wellness rész, szauna, pezsgőfürdő, gőzfürdő, minden, ami ahhoz a wellnesshez, a lazításhoz kell, azt gondolom, az itt megtalálható. Így van. Úgyhogy... Ajánljuk mindenkinek, tök jó hely. Hajrá! Irány itt Esztergom, az Aqua sziget és a Portobello szálló. Így van.